Sziasztok, Novák Bence vagyok. Ezzel a videóval az a célom, hogy ha ezt megnézed, akkor a jövőben már soha többet ne tudjanak kriptovalutákkal átverni. Ha kábítószert adsz el vagy veszel, azt tudod, hogy illegális. Ha nyugdíjasokat rabolsz ki, azt tudod, hogy bűncselekmény. De azt tudod-e, vagy felismered-e, hogy jogosulatlan pénzügyi tevékenységbe veszel részt, vagy kriptocsalásba veszel részt, mint ajánló, vagy mint befektető? Ez a videó bemutatja, hogy a befektetési alapok, tőzsdék, bankok és a biztosítók után hogyan szabályozta be az Európai Unió az ügyfelek és a befektetők védelmébe a kriptopiacot. Erről szól a MiCA. A most következő előadás hanganyagának és vagy képanyagának rögzítéséhez az előadó nem járul hozzá, az előadó a saját nevében a saját véleményét közli a hallgatósággal, az itt hallottak nem minősülnek hivatalos tájékoztatásnak, a tájékoztató jellegű tartalmak nem minősülnek sem jogi, sem üzleti, sem bármilyen egyéb tanácsadói tevékenységnek, a te pénzed, a te felelősséged. A MiCA rendeletet az uniós döntéshozó szervek már 2023-ban elfogadták. Ez a rendelet egyébként 525 oldalas, ezt teljes mértékben végigolvastam, értelmeztem, lejegyzeteltem, és amiket nem értettem belőlem, az elég sok dolgot nem értettem kristálytisztán, azokat lekonzultáltam olyan személyekkel, akik ugye ebben napi szinten benne vannak, tehát akik már most is Európai Uniós engedélyekkel rendelkező kriptotevékenységet végeznek, illetve olyan cégekkel, akik ugye majd meg fognak felelni a MiCA rendeletnek, tehát nyilván már most abszolút napra készek ebbe a témába. Miért volt szükséges a MiCA rendelet? Eddig ugye a kriptoeszközöknek a jelentős része tulajdonképpen nem volt szabályozva, mondjuk az, hogy egyfajta ilyen szürke zónában mozogtak ezek a dolgok. És emiatt a szabályozatlanság miatt tulajdonképpen a kriptoeszközök birtokosai túl nagy kockázatokkal szembesültek, és ugye nagyon nagyok voltak, hát meg a mai napig nagyon nagyok a piaci visszaélések, pénzmosás, pénzügyi bűncselekmények ebbe az iparágba. Néhány tagállam már korábban egyedi szabályokat vezetett be, de a MiCA az első átfogó Európai Uniós szintű szabályozás. Ez a két hatóság, amit érdemes ismernünk itt a MiCA engedélyekkel kapcsolatban, az egyik ugye az Európai Értékpapírpiaci Hatóság, ez az ESMA, ugye ők azok, akik majd ugye nyilván fogják tartani a különféle tokeneket, illetve kriptoszolgáltatókat, illetve náluk lesz majd az a fekete lista, ahol ugye ott lesz feketén-fehéren, hogy kik azok a tokenek, cégek, akik nem felelnek meg az Európai Uniós szabályoknak, tehát gyakorlatilag illegális tevékenységet végeznek. Illetve a másik ilyen hatóság az Európai Bankhatóság, az EBH, ami szintén ugye foglalkozik ezekkel a kriptoeszközökkel. Az fontos elmondanom, hogy úgy, hogy végigolvastam ezt az egész MiCA rendeletet, hogy itt ez nem azért jött létre, hogy akadályozzák a kriptovalutáknak a fejlődését, tehát nem gáncsoskodni akarnak, hanem egyszerűen profin be akarják szabályozni, pont azért, hogy a befektetőket, az ügyfeleket védjék. Tehát ez szerintem a legfontosabb, ami miatt ez az egész MiCA rendelet létrejött. Ugye eddig ugye egyfajta ilyen vadnyugat működött, egy ilyen szürke zóna, ahol tulajdonképpen 1000 projektből, vagy 1000 fantasztikus ajánlatból 998 az csalás volt és átverés, tehát ez egyszerűen nem maradhatott így. Mi az a MiCA, és mikor vezetik be? A MiCA tehát az Európai Unió első kriptopiaci szabályozási kerete. Tehát tulajdonképpen professzionálisan szabályozza a kriptopiacokat. Tehát a résztvevőket, a cégeket, a szolgáltatókat, illetve a különböző fajta tokeneket és kriptovalutákat. A MiCA rendeletet már jóváhagyták, tehát ezt megszavazta az Európai Unió, és ennek a bevezetése az 2024 közepe és 2025 eleje közé fog majd valamikor esni. Ígérem, hogy teljesen érthető módon példákkal elmagyarázva fogom bemutatni, hogy ránk befektetőkre, ügyfelekre hogyan vonatkozik ez a MiCA, tehát ezt abszolút konyha nyelven el fogom magyarázni, csak engedjétek meg azt, hogy itt röviden felsoroljam, hogy mik a fő komponensek, mert akit ez részletesebben érdekel, az itt le tudja pauzézni a videót, és itt el tudja olvasni ezeket a szakmai szövegeket. Jó, tehát a MiCA fő komponensei, engedélyezési követelmények, a stablecoinok és az eszközfedező tokenek,
szabályozása, a pénzmosás elleni és a terrorizmus finanszírozás elleni szabályok, fogyasztóvédelem és felügyelet és végrehajtás. Tehát gyakorlatilag ezeket az elemeket bontja ki, és magyarázza el és szabályozza ez a bizonyos MiCA rendelet. És akkor most beszéljünk teljesen ilyen közérthető dolgokról, úgymond konyha nyelven. Korábban hogyan működtek ezek a kriptovaluta bizniszek, vagy hogy nevezem ezeket, tehát ugye ezeket úgy találkozhattál, hogy különböző ilyen MLM és affiliate cégek ugye jó sok jutalékot fizettek különböző értékesítőknek, és akkor nyilván ők ilyen nagy lelkesen megkerestek téged, hogy itt van aztán az évszázad üzlete, és ebből nem maradhatsz ki. Fontosnak tartom azt, hogy lássad és megértsed, hogy mi az, ami MiCA kompatibilis, és mi az, ami nem. Tehát már most is ezek a MLM cégek, tehát a többség, meg ezek az affiliate ajánlatok, tehát mondjuk az, hogy 1000-ből 998, azok mind-mind hát egyfajta csúsztatással, csalással operálnak, tehát próbálják kijátszani a törvényeket különböző ilyen félrebeszélésekkel. Például van olyan megoldás, hogy ők tulajdonképpen oktatási csomagot adnak el, tehát hogyha megnézed, hogy mire szerződsz, akkor te oktatási csomagot fogsz vásárolni, és a tokent azt ők ajándékba adják. Ugye miért csinálja azt ez a cég? Azért, mert nyilván nem tud engedélyt szerezni itt az Európai Unióba arra, hogy ő tokent hivatalosan engedéllyel értékesítsen, pedig már most is vannak, a MiCA előtt is voltak, már 5 éve is voltak az Európai Unióban olyan országok, ahol lehet engedélyeket szerezni, tehát lehet ezt tisztességesen engedéllyel csinálni, de hát nyilván, ha nem tisztességes a szándék, akkor itt mennek az okoskodások, tehát például ez egy ilyen tőkegyűjtési megoldás, hogy ő oktatási csomagot ad el, erre hát ugye semmilyen engedély nem kell, nyilván itt nincs is az Európai Unióban cégük, általában csak valahol más országban, de lehet az Unióban is cég, de hát oktatásra, hogy te most oktass, ahhoz semmilyen extra engedély nem kell, és ők a tokent ingyen adják. Tehát ez már egy csúsztatás. Másik ilyen fantasztikus megoldás, amit szoktak csinálni ezek a csaló cégek, azt mondják, hogy ők nem tokent értékesítenek, hiszen arra nincsen engedélyük, ugye? Főleg nem az Unióba, hanem ők NFT-t értékesítenek, tehát NFT-t vásárolj. Ugye mi az NFT? Hát az NFT, hát az most így nagyon leegyszerűsítve tulajdonképpen lehet egyfajta festmény, vagy egy rajz, amit te így lerajzolsz digitálisan, egy majom arca, és azt felrakod a blokkláncra, és akkor az onnantól fogva egy NFT, tehát azt akár el lehet adni, hogyha valaki megveszi. Na most erre nyilván nem kell engedély, tehát nyilván, ha rajzolok egy festményt, akkor eladhatom valahol, ha valakinek tetszik az a festmény, és azért hajlandó pénzt adni, vagy nyilván, hogyha egy NFT-t hozok létre, tehát az se egy nagy dolog, tehát ugye rajzolok valamit digitálisan, és akkor azt fölrakom a blokkláncra, NFT formátumban, na bum, tehát erre nem kell engedély. Ezért ugye ezt a trükköt szokták bevezetni ezek a cégek, tehát ez már eleve egy ilyen red flag, tehát ilyen vörös zászló, hogy ők tulajdonképpen NFT-t veszel, tehát mert ugye arra nem kell engedély, sehol, még az Unióba se, még a MiCA-ba se, de hát ugye az NFT az önmagában egy semmi, az csak egy kis rajzocska, mondjuk alapesetben, és emellé ők ingyenesen adják a tokent. Ez is egy ilyen kis ugye megoldás idézőjelbe, illetve a harmadik ilyen tipikus megoldás, hogy azt mondják ezek a csaló cégek, hogy ők teljesen decentralizáltak, tehát ilyen defik, és őrájuk ugye nem vonatkozik a semmiféle rendelet, se az Európai Uniós rendelet, se az Amerikába életben lévő különböző kriptoszabályozások, hiszen ők teljesen decentralizáltak, tehát ők törvényeken kívül állnak. Na most, hogy értsd, a decentralizált rendszer, az tulajdonképpen mondjuk az a legegyszerűbb így megérteni, az a bitcoin. Tehát a bitcoin az azért decentralizált, mert ott nincs mögötte egy cég, nincs mögötte tulajdonosok, nincs mögötte egy, milyen ilyen igazgatótanács, tehát a bitcoin az tulajdonképpen egyfajta egy ilyen program nyelv, ugye egy blokklánc, ami úgy működik, hogy ugye különböző emberek a világ minden táján teljesen önszántan vásárolnak ilyen számítógépeket, és futtatják ezt a bitcoinhoz szükséges rendszert,
és tulajdonképpen ők üzemeltetik ezt a dolgot teljes mértékben decentralizált módon. Tehát ezt egyébként a Mika is abszolút támogatja, tehát ezzel semmi problémája nincsen a Mikának, tehát a decentralizált rendszerekkel, de hát igazándiból onnantól fogva, hogy már egy cég valamit csinál a decentralizált rendszerekkel, tehát például mondjuk a bitcoint valaki mondjuk át akarja váltani forintra, euróra, vagy vissza, vagy mondjuk egy tőzsdét akar létrehozni, a bitcoin is van. Tehát, hogyha már valami cég közbelép, akkor hiába decentralizált a bitcoin, ahhoz már engedély kell. Jó? Tehát magához a bitcoinhoz, hogy te azt bányáz mondjuk, ahhoz nem kell engedély. Ahhoz, hogy te bitcoint elküldjél a barátodnak, ahhoz nem kell engedély. De ha már egy cég közbe jön, tehát szolgáltat, ezért ráadásul még pénzt is szerez, nem beszélve arról, hogy ilyen MLM meg affiliate-be gyűjtik a tőkét, ahhoz, hogy létrehozzanak egy decentralizált rendszert, az már abszolút engedélyköteles. Tehát az, hogy ők decentralizáltak és törvényeken kívül állnak, és úgy gyűjtik be a pénzt, az már eleve nem működik. Hiszen leegyszerűsítve, és akkor most nagyon egyszerűen fogalmazok, mert most nyilván elolvashatod az egész Mika rendeletet, meg itt jogászkodhatunk, de hogyha le akarom egyszerűsíteni azt, hogy mi az, ami működik, és mi az, ami nem, hogyha te pénzt vagy kriptót gyűjtesz be ügyfelektől, itt az Európai Unióba, főleg MLM-be vagy affiliate rendszerbe, az már a Mika hatálya alatt van. Tehát ott nem lehet mellé beszélni. És az se számít, hogy te minek becézed a te különböző rendszeredet, hogy te tulajdonképpen NFT-t árulsz, meg te tulajdonképpen decentralizált vagy. Itt ugye nem buta emberek ülnek. A hatóságoknál, tehát itt, hogyha tőkegyűjtésről van szó, már pedig itt tőkegyűjtésről van szó, ahhoz, hogy megalapuljon a Bitcoin 2.0, vagy 3.0, vagy milyen fantasztikus világra szóló decentralizált kriptovaluta hálózat, ez valaki tőkét gyűjt MLM-be. És ha egy tőkét gyűjt MLM-be, ott már szabályok vannak. Oké? Tehát ha te, mint programozó, csinálsz egy decentralizált rendszert egyedül, és nem gyűjtesz be hozzá pénzt, hajrá, ahhoz nem kell engedély. De hogyha te pénzt gyűjtesz be, emberektől tőkét gyűjtesz, főleg MLM-be, affiliate-be, akkor hiába hazudod azt, hogy te decentralizált vagy NFT-t árulsz, vagy oktatási csomagot árulsz, tehát most nem azt mondom, hogy hazugság, mert lehet, hogy te majd tényleg egy decentralizált rendszert fogsz létrehozni, de ha te tőkét gyűjtesz, ott neked szükséges az, hogy engedélyeid legyenek. Tehát talán így a legegyszerűbb megérteni, de később ezt még majd jobban ki fogom fejteni. Tehát leegyszerűsítve, a jelen pillanatban is vannak egyébként engedélyek, tehát a Mika az ugye még nincs, hiszen az majd június környékén indul el, 2024 június környékén, de már vannak olyan országok, ahol lehet ugye ilyen engedélyeket csinálni, például Litvániába, Észtországba, és aki jogszerűen akar eljárni, az tud jogszerűen eljárni. És itt konkrétan ki van fényképezve maga a rendeletnek ez a passzusa, csak az utolsó részt olvasnám föl, amit mindjárt közösen értelmezünk. E tekintetben az illetékes hatóságoknak a kriptoeszközök értékelése és osztályozása során a formával szemben a tartalmat előtérbe helyező megközelítést kell alkalmazniuk, amely szerint az említett kriptoeszköz jellemzői határozzák meg a besorolást, nem pedig a kibocsátó általi megnevezésük. Tehát ez azt jelenti, hogy nem azt nézi a hatóság, te ezt minek nevezed el, hanem azt nézi, hogy mi ez valójában. Tehát ha te azt mondod, hogy te NFT-t adsz el, és ingyen adod a kriptovalutát, oké, a hatóság nem hülye, ő pontosan tudja, és látja, és érti, hogy te egy MLM cég, vagy egy affiliate cég vagy, és tőkét gyűjtesz kriptovalutába. Ehhez engedély kell. Még akkor is, ha te máshogy becézed. Jó, ez itt le van írva feketén-fehéren, csak én igyekeztem ezt így egyszerűbben megfogalmazni, de ez működik egyébként a jogrendben, tehát mondok példát, tehát hogy vannak olyan ügyeskedő emberek, hogy azt mondják, hogy nem azt írják rá a szerződésre, hogy mit munkaszerződés, hanem azt írják rá, hogy eseti megbízás. De ha elolvasod a szerződést, akkor az gyakorlatilag egy munkaszerződés. És innentől fogva ezt munkaszerződésnek fogják minősíteni. Függetlenül, hogy mi van ráírva, minek van becézve. Jó? Tehát ezek a kibúvók,
a jövőben már nem fognak működni. A rendelet a kriptoeszközöket 3 típusba sorolja. Vannak az elektronikus pénztokenek, EMT ezeknek a jele. Ezek tulajdonképpen, hogy értsd, olyan, mint mondjuk az USDT Tether. Tehát amik egy adott fiat valutához vannak kötve, mondjuk euróhoz, dollárhoz, forinthoz vannak kötve. Tehát a USDT Tethert az biztos ismered, tehát az egy elektronikus pénz token, tehát ez tulajdonképpen az egyik típus, itt a 3 közül. Vannak az eszköz alapú tokenek, ez ART a jele. Ezek olyan tokenek, amik mögött valami van. Tehát mit tudom én, például a Blockben cégnek van a Blocknote terméke, ami ugye 100% arany letéttel rendelkezik, tehát ez egy eszköz alapú token lesz majd ugye, hogyha Mika elindul, és ugye amögött ugye arany van. Vagy lehet olyan eszköz alapú token, ami mögött mondjuk egy ingatlan van, vagy lehet olyan eszköz alapú token, ami mögött mondjuk részvények vannak, tehát ezek olyan tokenek, amik mögött valami konkrét eszköz van. Oké, tehát ez a második kategóriája a kriptoeszközöknek, ugye a Mika ezt így gyönyörűen leírja, hogy melyik micsoda, és a harmadik az az eszköz alapú tokenektől és az elektronikus pénz tokenektől eltérő kriptoeszközök, tehát ezek azok a kriptoeszközök, amik ugye ebbe a 2-be nem sorolhatóak be. Később ugye majd erre a 3-ra fogok hivatkozni, de hát egyszerű, mert ez a 3 kategória van, tulajdonképpen mindegyiket be lehet ebbe a 3 valamelyikébe sorolni. És még egy fontos fogalom, ez a nyilvános ajánlattétel. Ugye ez sokszor szerepel a Mika rendeletbe, csak hogy értsd, ez azt jelenti, hogy amikor te valamit ajánlasz, tehát mit tudom, tartasz egy prezentációt, vagy mit tudom, hirdetsz a Facebookon, tehát amikor úgymond promótálsz valamilyen kriptoeszközt, ezt úgy hívják, hogy nyilvános ajánlattétel. Ez ugye feketén-fejren le van írva a Mika rendeletbe, hogy mikor lehet egy tokent úgymond nyilvános ajánlattétellel bemutatni vagy promótálni, tehát meg kell felelnie különféle feltételeknek, még mielőtt te arról beszélsz. Ha te anélkül csinálsz nyilvános ajánlattételt, hogy annak lenne megfelelő háttere, engedélye, akkor te gyakorlatilag megsérted itt a törvényeket, tehát meg leszel büntetve. Oké? Tehát ez olyasmi, mint hogyha nem létezik egyfajta biztosítás, és akkor te beszélsz egy biztosításról, hogy nem tudom én, kössél olyan autóbiztosítás, ami ennyibe kerül, meg ezt tudja, de nem is létezik. Tehát nem is engedélyezte semmi hatóság azt a biztosítást, tehát nem telted meg. Jó, tehát ezt úgy képzeld el, hogy ugyanolyan, mint egy bankban, nem hirdethetsz egy olyan terméket, ami még nincs jóváhagyva, ami nem létezik. Jó? Tehát csak azt tudod ajánlani, promotálni, tehát a nyilvános ajánlattétel akkor indulhat meg, hogyha azt az adott tokent, vagy szolgáltatást már a Mika ugye szabályozta, illetve már jóváhagyták. És még van egy másik fontos fogalom, ez a kriptoeszköz alapdokumentum, ami bemutatja és leírja az adott kriptoeszköz, hogy az pontosan micsoda. Ezek ugye nyilván lesznek tartva az ESMA oldalán, ezeket bárki meg tudja nézni, tehát még mielőtt ugye elindul egy kriptovalutának a promótálása, működtetése, az előtt ugye ezt el kell jutatni a ESMA-nak, és ugye ő ezt jóvá kell, hogy hagyja. Le van írva feketén-fehéren, tehát ha valaki téged megkeres, hogy van egy token, ami ezt tudja, azt tudja, akkor fel tudsz menni erre a honlapra, és meg tudod keresni az adott tokent, és fogod látni, hogy az pontosan mi, tehát hogy mi az, amit az Unió is lát, tehát hogy lehet, hogy az a barátod, ismerősöd egészen másokat mond róla, de a konkrét információ, amit az Unió is jóvá hagyott, azok ugye mind fenn vannak, mind nyilván lesznek tartva. Ez az a bizonyos kriptoeszköz alapdokumentum, ami teljesen kötelező lesz, és ezeket ugye az ESMA tartja nyilván. Mikor lehet nyilvános ajánlattételt tenni, vagy mikor lehet ugye kereskedési platformra bevezetni egy adott tokent? Ugye a nyilvános ajánlattétel még egyszer az, amikor valaki ajánlja, tehát reklámozza, bemutatja, felhív téged, küld egy videót róla, tehát amikor promotál valaki egy tokent, ugye mikor lehet ezt megtenni, illetve mikor kerülhet föl egy tőzsdére, ugye köznyelvű ugye tőzsdének hívják, ugye kereskedési platformra egy adott token. Csak azok a tokenek kerülhetnek föl kereskedési platformokra, tehát például mint a Binance-re, amik ugye megfelelnek ezeknek a feltételeknek. Tehát itt az Európai Unióban, amikor a Mika ugye majd hatályba lép,
akkor csak olyan tokenekkel lehet kereskedni, amik ugye megfelelnek ezeknek a feltételeknek. És ez nagyon érdekes, és akkor ezeken most végig fogunk menni. Tehát ugye a legszigorúbb feltételek, azok az elektronikus pénz tokenekre vonatkoznak, tehát az USDT Tethert képzeld el, talán így a legkönnyebb ezt elképzelni, ezt a fajtát. Ugye ilyet kibocsájtani csak és kizárólag azt tud, aki engedélyezett hitelintézet, tehát mit tudom, OTP bank, Raiffeisen bank, mit tudom, CIP bank, vagy elektronikus pénzkibocsátó intézmény, mint például nem tudom én a Wise. Tehát csak ők tudnak ilyen elektronikus pénztokent kibocsátani, senki más. Tehát akárki Gibbs Jakab BT nem tud ilyen Tether 2-t kibocsájtani. Ugye a Tetherrel kapcsolatban ugye például sokszor éri az a vád, hogy most van-e mögötte annyi dollár, mint amennyi ott ugye forog, tehát ha az egész világon mindenki az összes Tetherjét hirtelen be akarná váltani igazi dollárát, akkor valószínűleg ott megfeneklene a rendszer, de hát ugye nem tudhatjuk, de hát sanszos. Tehát itt az Európai Unióban csak olyan elektronikus pénztokenek tudnak mozogni, tehát olyanokat lehet ajánlani, olyanokat lehet a tőzsdére rakni, amik tehát megfelelően vannak kibocsájtva, kötelezően, ingyenesen visszavásárolhatónak kell lennie, tehát a dollár alapú tokent ingyenesen vissza kell, hogy váltsák dollárra, ha te azt szeretnéd, vagy az euró alapú tokent ingyenesen vissza kell, hogy tudják váltani euróra bármikor, nem adhat kamatot, és mivel ugye nem vonatkozik ezekre a betétbiztosítási rendszer, ugye tudjátok, amikor a bankszámlán van pénzetek, ott bizonyos összegig van ilyen betétbiztosítási rendszer, ezekre ez nem vonatkozik, de viszont 100%-ba fedezetnek kell lenniük, ami azt jelenti, hogy amit az Európai Unióba forog elektronikus pénztoken, tehát ilyen Tether mondjuk, annak a 100%-a ott kell, hogy legyen Európai Uniós bankszámlákon, ráadásul hitelintézeteknél, tehát itt csak és kizárólag Európai Uniós, tehát mit tudom, a Raiffeisen banknál ott kell lennie 6 milliárd eurónak, ha 6 milliárd eurónyi ilyen elektronikus eszköz, elektronikus pénztoken pörög. Ha Tetherről beszélünk, akkor az a Tether, ami itt az Európai Unióban pörög, azt dollárba le kell rakni itt egy Európai Uniós hitelintézetnél. Miért? Hát, hogy ne tudjon a rendszer kipukkadni, hogy nehogy az legyen, hogy mindenki pánikszerűen ki akarja venni a dollárját, euróját, és akkor nincs annyi pénz. 100%-ban fedezetnek kell lenni. Ezért nekünk, ügyfeleknek egy nagyon-nagyon jó dolog, és egy megnyugtató dolog, hogyha mi bármikor pénzé akarjuk tenni a kriptó elektronikus pénztokenünket, akkor azt meg fogjuk tudni kapni. Ez szigorúan szabályozza a MiCA. Ugye a második típusú eszközalapú token, tehát második típusú token, ez az bizonyos eszközalapú token. Ez fontos, hogy aki ilyet bocsájt ki, tehát eszközalapú tokent, annak itt az Európai Unióba bejegyzett székkel kell, hogy legyen, illetve speciális engedélye kell, hogy legyen, illetve szavatoló tőkével kell rendelkeznie, és az eszközalapú tokenek is, ugye mivel fedezettel rendelkeznek, ingyenesen visszaválthatónak kell lennie. És az eszközalapú tokenek azok se adhatnak kamatot. Tehát tulajdonképpen még egyszer az eszközalapú tokent úgy képzeld el, hogy van mögötte mondjuk arany, van mögötte ingatlan, van mögötte részvény, tehát valamilyen kézzelfogható dolog van mögötte, tehát ez a tokenizáció, ami egyébként a jövőnek az óriási nagy innováció lesz, én azt gondolom, ez a tokenizáció, csak így már ugye nyugodt szívvel tudunk venni eszközalapú tokeneket, hogy tudjuk, hogy 100%-ban ott van mögötte a fedezet, és ugye szigorúan felügyeli az Unió, hogy ugye ez hogyan és ki tud ilyeneket kibocsájtani. És a harmadik kategória, ugye az eszközalapú tokenektől és az elektronikus pénz tokenektől eltérő kriptoeszközök. Ugye nem csak itt kell a kriptoeszköz alapdokumentum, az mind a háromnál kell, értelem szerint. Jó, csak ezt itt emelném ki, mert itt tulajdonképpen ez a legfontosabb eleme. Itt ugye az a lényeg, hogy ez az mondjuk egyéb kategóriánál csak annyi a feltétel, hogy ugye egy kriptoeszköz alapdokumentumot kell benyújtani az Európai Unióba, azt ugye ők majd jóvá hagyják, illetve bármikor megnézhetik, és hogyha nem tetszik nekik, akkor felszólíthatnak, hogy mit módosítsál rajta, és gyakorlatilag a kriptoeszköz marketing közleményeket is, tehát magyarul, hogy milyen marketing szövegekkel ugye népszerűsítik az adott tokent, azt is ugye be kell nyújtani az Unióba, hogy azt is át tudják nézni kérésre. Ha valami nem tisztességes vagy félrevezető, akkor a hatóság felfüggesztheti az adott tokent,
tilthatja az adott tokent, sajtóközleményeket tud gyakorlatilag csinálni, illetve az ESMA honlapján ugye ott figyelmeztetéseket tud közzétenni, tehát ezért is fontos, hogy ezt majd ismerjük meg, hogyha valakinek kriptót ajánl, menjünk föl az ESMA honlapjára, és ott gyönyörűen nyilván vannak tartva, hogy mik a korrekt, tehát engedélyekkel rendelkező tokenek. Hát ami nincs fönn, az gyanús, de nem hiszem, hogy lesz olyan, ami nincs fönn, max pár hétig ilyen átfutási idők esetleg lehetnek, tehát vagy fenn van a token, hogy az korrekt, és meg tudod nézni a kriptoeszköz alapdokumentációt, illetve az engedélyeket, illetve ha nem stimmel az a token, valami nincs benne rendben, tehát mondjuk egy scam, vagy átverés, vagy csalás, vagy annak a gyanúja van fönn, akkor pedig ugye a fekete listán lesz fenn. Tehát ezt gyönyörűen fogod tudni látni. Tehát a jövő az nagyon egyszerű, valaki ajánl neked valamit, felmész a honlapra, azt látod, hogy az egy korrekt dolog, vagy nem korrekt dolog. Jó, persze jó az alapdokumentáció, meg a marketing közlemény, meg minden egyéb dolog jó, attól még lehet, hogy bebukik az a projekt, tehát az előfordulhat, csak értsd jól, az van megszűrve, hogy valaki itt jogosulatlanul pénzt gyűjtsön, és akkor mindenféle felügyelet nélkül itt elfusson a te pénzeddel. És akkor még egyszer, ez egy nagyon fontos dolog. Tehát ugye itt én gondolom, hogy ezt a prezentációt sok olyan ember nézi, aki ugye MLM-mel foglalkozik, vagy affiliate dolgokkal foglalkozik, vagy sok olyan ügyfél nézi ezt a prezentációt, akiket ilyen különböző MLM-esek, meg affiliate emberek megkeresnek, ilyen fantasztikusabbnál fantasztikus ajánlatokkal. Jó? Tehát a jövőben ez hogy fog működni, de már érdemes erre most is odafigyelni. Tehát hogy lehet a kriptoeszközöket promótálni vagy hirdetni. Ez ugye egy pontos idézet a rendeletből. Aki az Unióba kriptoeszköz szolgáltatásokat vagy tevékenységet promótál vagy hirdet, kriptoeszköz szolgáltatóként engedélyeztetnie kell magát. Tehát magyarul csak az promótálhat vagy hirdethet, aki tulajdonképpen ugye megfelelő engedélyekkel rendelkezik. És akkor van itt egy, mondjuk azt, hogy kiskapu, ezt majd ha gondoljátok, olvassátok el, akkor nem kell engedély, hogyha az ügyfél saját maga keresi meg a szolgáltatót. Tehát ez egyfajta kiskapu, de hát ezzel azért nem nagyon lehet visszaélni. Ez arra vonatkozik, de itt úgy le van írva hosszasan, hogy tehát nyilván te, mint Európai Uniós állampolgár megteheted azt, hogy mondjuk egy, mit tudom én, Amerikában lévő szolgáltatót veszed igénybe. De akkor neked kell megkeresni az adott szolgáltatót, és akkor tudsz számlát nyitni, és tudsz ott különböző tevékenységeket csinálni, vagy mit tudom, Afrikában van valami szolgáltató, és csak azt veszed igénybe. De itt a lényeg az, hogy van egy ilyen megnevezése, hogy az ügyfél kizárólagos kezdeményezése. Tehát az azt jelenti, hogy te, mint ügyfél keresed meg az adott szolgáltatót. Tehát te mondjuk megkeresed az afrikai céget, és akkor te oda befektetsz, mert ez neked tetszik. Jó? Tehát ezt megteheted, ez nem kell mikroengedély, tehát nyilván nem csak Európai Uniós lehetőségeket tudsz igénybe venni, de fontos, hogy az afrikai cég, az nem hirdethet itt az Európai Unióban, az nem ajánlhat semmit itt az Európai Unióban, nem lehetnek itt MLM ügynökei, meg affiliate partnerei az Európai Unióba, ha nem szerzi meg a szükséges engedélyeket. Tehát te gyakorlatilag amit megtehetsz, hogy bárhol a világon bármilyen szolgáltatást igénybe tudsz venni, ha te valahogy azt fölkutattad a neten, és te oda beregisztráltál. De ők egyébként már nem adhatnak neked további ajánlatokat, nem beszélhetnek a te saját nyelveden, mert az már egy ráutaló ajánlatnak minősül, és onnantól fogva akkor nekik is engedélyeket kell szerezni. Tehát leegyszerűsítve, aki Európai Uniós embereknek akar bármit promótálni, eladni, az szerezze meg az Európai Uniós engedélyeket. Egyébként ezt nem egy olyan nagyon bonyolult dolog megszerezni, akinek tisztességesek a szándékai, az ezeket az engedélyeket megszerzi. Jó? Tehát ez nem lehet egy kiskapu, mert ugye az látszik, hogy valaki itt promótál, meg ugye nem tudom én, megkeres egy ilyen MLM-es vagy affiliate partner itt az Unióba, akkor az már egy ajánlat, ahhoz már engedély kell. Jó? Tehát az egyedüli kiskapu, idézőjelben nevezzük kiskapunak, ha te saját magad keresed meg a szolgáltatót bárhol, de akkor azt te nem a promóció miatt találtad meg, hanem valamiért ezt megtaláltad a neten, mert nem tudom, azt kikutattad. Jó? Milyen kriptoeszköz szolgáltatók lesznek itt a Mikába? Itt látod, ezek fel vannak sorolva. Hát most ezeket nem olvasom annyira, talán csak az első kettőt. A kriptoeszköz kereskedési platform, ez tulajdonképpen ez a
típus, ez mondjuk mit tudom, hogy értsd, a Binance-nek kell, tehát ő ugye egy kereskedési platform, tehát neki ezt a típusú engedélyt kell majd megszereznie itt az Unióba. Akkor ez a második, ez a kriptoeszközök pénzre, vagy más kriptoeszközökre történő átváltása, ez az engedély kell annak, aki tőled pénzt akar beszedni. Tehát van egy tokenem, ami a világ megváltó token, ezért te adjál nekem eurót, vagy dollárt, vagy mit tudom, tedört, tehát adjál az én tokenemért cserébe valamilyen kriptót, vagy valamilyen pénzt. Ha te ilyet szeretnél, akkor neked ezt az engedélyt meg kell szerezned. Jó? És értem, hogy nagyon jó hangzik az, hogy te NFT-t adsz el, arra ugye nem kell engedély, a kriptót meg ingyen adod, tehát akkor neked nem kell engedély, de kell, mert akármi van ráírva, te tőkét gyűjtesz, pénzt veszel el, vagy kriptót veszel el. Ha te pénzt vagy kriptót veszel el, akkor neked szükséges ez az engedély. Ha nem szerzed meg, jogosulatlan pénzügyi tevékenységet csinálsz, vagy nem tudom, milyenek a pontos jogi passzusa. Jó? És akkor itt szépen fel vannak sorolva, tehát tulajdonképpen amikor valaki szolgáltatóval te kapcsolatban vagy, valaki tőled pénzt vesz el, valamiféle biznisz van a háttérben, akkor arra engedélyt kell szerezni. Sőt, ha te tokent veszel, kriptovalutát veszel, vagy szolgáltatásokat veszel igénybe, akkor van egy elállási jogod, 14 napon belül neked elállási jogod van, tehát hogyha meggondolod magad, akkor vissza kell, hogy adják az adott token vagy szolgáltatásnak az árát. Ezt is ugye tartalmazza, amíg ide le van írva, le tudod pauzézni, végig tudod olvasni. Hogy lehet szabadon nyilvános ajánlattételt csinálni, tehát mi az, amit te hirdethetsz, promotálhatsz mindenféle engedély nélkül. És akkor azért érdemes ezt átnézni, mert ugye ezt majd néhányan próbálják kihasználni. Először is, ha te a kriptoeszközt teljesen ingyenesen ajánlod fel, akkor ugye szabadon tudsz nyilvános ajánlattételt csinálni, hiszen semmit nem kérsz cserébe. De ha semmit nem kérsz cserébe, az azt jelenti, hogy semmit, még egy e-mail címet se kérsz, semmilyen feltételt nem csinálsz. Tehát az már nem ingyenes, hogyha veled vetett valaki egy NFT-t, és akkor ingyenesen adja a kriptót. Az már nem ingyenes, mert te veled NFT-t vetettek. Tehát az már nem ez a kategória, meg eleve ott ugye pénzt szednek be tőled. Az ingyenes az azt jelenti, hogy teljesen ingyenes, tehát semmilyen feltétellel ugye nincsen megszabva az, hogy te ezt megkapd. Tehát egyszerűen te, mit tudom én, megnyomsz egy gombot, és kapsz ingyenesen tokent. Ehhez nem kell engedély. Jó? Vagy ugye nem kell engedély az, hogyha kriptoeszköz automatikusan jön létre, egy megosztott főkönyvi, tehát ez a B verzió, ez tulajdonképpen leegyszerűsítve ez a bitcoint jelenti, tehát te konkrétan bányászod a bitcoint, az neked ugye legenerálja a bitcoinokat, vagy bányász a bitcoinokat, ehhez nem kell engedély. Fontos, sok cég ugye azzal trükközik, hogy ők validátorokat árulnak, amik majd ugye létrehozzák a kriptovalutákat. Tehát mit csinálnak? Pénzt vesznek el tőled egy cég, vagy ha decentralizáltnak hazudja magát, akkor is valamilyen MLM-es vagy affiliate-nak pénzt kell adni, eurót kell adni, vagy dollárt kell adni, vagy kriptovalutát kell adni, amiről validátort ad, az már nem ez a kategória. Ott tőkét gyűjtenek, hiszen pénzt gyűjtenek be tőled valamire. Oké? Tehát ez azt jelenti, hogy te veszel a saját pénzedből valami számítógépet, az otthon van neked kötyög, és akkor bitcoint bányászol. Jó? Ahhoz nem kell engedély. De hogyha már egy céggel kapcsolatba állsz, tehát bármit veszel tőlük, ahhoz már engedély kell. Jó? Csak azért mondom ezeket, mert ugye ezeket a kiskapukat próbálják kihasználni, de még egyszer mondom, nem az a lényeg, hogy minek mondják a dolgot, hanem az, hogy az valójában mint MLM-be, affiliate-be pénzt, tőkét gyűjteni, az engedély köteles. Ez jó vagy rossz? Szerintem jó, mert nem tudnak minket átverni, mert onnantól fogva meg kell felelni egy csomó Mika követelménynek, és ott a Mika-ban azért okos emberek vannak, és nem engedik, ugye nem kapnak zöld utat az ilyen különböző csalások. Jó, tehát ez nekünk ügyfeleknek jó. Akinek tiszták a szándékai, az megcsinálja az engedélyeket, és engedélyekkel gyűjti be a pénzt. Pont. Jó, csak itt látjátok még ezt a C meg a D pontot. Jó, még csak annyit a D ponthoz, hogy ez egy olyan kriptovaluta, mint például mondjuk a DM-be, mondjuk gyűjtöd a DM pontokat, csak az nem egy ilyen DM kártyán van gyűjtve, hanem mondjuk ezt ilyen kriptovaluta token formájába
a blokkláncon tárolják, de azt a tokent, azt a DM adja oda neked a vásárláshoz, és csak a DM-be tudod elkölteni, tehát egy rendszeren belül tudod használni, és ez nem megy ki a tőzsdére, ezen nem lehet nyerészkedni, ezt nem tudod egymás közt odadni a másik személynek, ezt csak te kapod, és csak arra a rendszeren belüli dologra tudod elkölteni, tehát ehhez se kell engedély. Jó, tehát ez az a 4 kategória, amihez nem kell engedély, amit úgymond szabályosan lehet promotálni, tehát itt szabad a nyilvános ajánlattétel. Ugye ez a bizonyos ESMA, tehát ő az, aki nyilván fogja tartani ugye ezeket az eszközalapú tokeneket, a elektronikus pénztokeneket, illetve az ettől eltérő tokeneket, illetve ezeknek a kibocsátóit, illetve ugye a kriptoeszköz szolgáltatókat, illetve ez az ESMA, tehát ezen a honlapon lehet majd látni, hogy kik vannak a fekete listán, milyen cégek, milyen tokenek vannak a fekete listán. Ez egy nagyon-nagyon jó dolog a befektetőknek, az ügyfeleknek, mert itt egyből fekete-fejre lehet majd látni, hogy akkor mi az, amivel érdemes foglalkoznunk, és mi az, amivel nem. Sajnos, amíg ez nincs meg, ez a nyilvántartás, addig be tudnak minket csapni. Ha valaki korrekten akar neked tokeneket eladni, akkor ezt most is meg tudja csinálni. Lehet az Európai Unióba céget alapítani, lehet bankszámlát nyitni, lehet korrektül csinálni. Vannak cégek, akik már ezt több éve csinálják. Amikor a MiCA ugye hatályba lép, akkor mire van szükség? A korrekt cégeknek arra van szüksége, hogy ugye megcsinálják ezt a 2-es osztályú kriptoeszköz szolgáltatós engedélyt, tehát itt látjátok, sárgával kiúztam, kriptoeszköz átváltásra pénzre, tehát az azt jelenti, hogy te eurót fizetsz és kapsz ezért valami tokent, vagy kriptoeszköz átváltásra más kriptoeszköz, ez azt jelenti, hogy te mondjuk Tethert adsz valamilyen tokenért cserébe. Tehát ezt lehet abszolút engedéllyel csinálni, ehhez ugye kell egy ilyen tőkekövetelmény, 125 000 euró, tehát tulajdonképpen le akarom egyszerűsíteni a dolgokat. Ha valaki korrekt ajánlatot akar nekem adni, akkor azt tud. Ha valaki engem be akar csapni, akkor én meg fel vagyok vértezve, mert nem vagyok hülye, nem veszek oktatási csomagot ingyen tokenért, nem veszek NFT-t ingyen tokenért, nem veszek decentralizáltnak hazudott rendszert, úgy, hogy tudom, hogy tőlem tőkét gyűjtenek be. Ha tőkét gyűjtenek, arra engedély kell. És hogyha egy cégnek nincsen 125 000 euró tőkéje, meg egy jó ügyvédje, hogy megcsinálja ezeket az engedélyeket, akkor mégis milyen világra szóló dolgokat akar létrehozni. Vagy ha nem akar világra szóló dolgokat létrehozni, akkor meg át akar engem verni? Hagyjuk már. Nehogy már ne legyen 125 000 eurója egy cégnek, meg egy jó ügyvédje. Ha nincs, akkor engem ne keressenek meg, és téged se keressenek meg, mert tudod, hogy téged át fognak verni, és még egyszer mondom, 1000-ből 998 átverés a jelenlegi piacon, ezért volt szükség a MiCA rendeletre. A visszaéléseket be lehet jelenteni, ugye erre van egy külön rendelet, ami ezt leírja, hogy te ezt úgy tudod megtenni, hogy nem esik semmilyen bántódásod, nem adják ki se a nevedet, se az e-mail címedet, semmilyen adatodat, tehát anonim módon bejelentést tudsz tenni, és azt ki fogja vizsgálni a hatóság. Magyarul azért hát a jövőben, tehát már nem lehet ilyeneket sem, hogy nem tudom, Messengeren küldözgeti valaki az ilyen mindenféle ilyen videókat, ahol ott ígérik a napi 10% hozamokat, vagy milyen mesés dolgokat, engedély nélkül, tehát ezeket be lehet jelenteni, és akkor azon nyomba megy a büntetés. A hatóságok azok nyilván be fognak avatkozni, és most már rendelet következményében be is tudnak avatkozni az ilyen csaló cégek esetében, de az fontos, hogy aki ajánlja ezeket a nevezzük csalásoknak, vagy legalábbis jogosulatlan pénzügyi tevékenységeket, azok is meg fogják ütni a bokájukat. Tehát ugye nem akarsz jogosulatlan pénzügyi tevékenységben részt venni, és ugye nem akarsz csalásba közreműködni. Tehát a jövőben lesznek olyan hatóságok, akik ezzel fognak foglalkozni, hogy ugye különféle közigazgatási szankciókat és intézkedéseket tegyenek az ilyen csalásokkal szembe. Ugye itt fel vannak ezek sorolva, itt amit kiemelnék, ugye az a C pont, leegyszerűsítve az az összeg, amit valaki elvet, annak a 2-szeresét kell befizetni, mint büntetés, sőt a D pontot azt fel is olvasom, mert az önmagáért beszél, tehát a D pont, természetes személy esetén olyan közigazgatási bírság, amelynek felső határa legalább 700 000 euró, ez ugye a magánszemélyekre vonatkozik, és a jogi személyek esetében 5 millió euró.
vagy akár a legutolsó teljes éves árbevétel 12,5%-a. Tehát itt nagyon komoly bírságok lesznek, tehát a jövőben a csalók azért kétszer is meggondolják szerintem, hogy próbálkoznak-e nálunk ügyfeleknél. Hát ez olyan, mint a kábítószerkereskedelem. Az is illegális, azt is csinálják, és megy, tehát biztos lehet kábítószert venni, aki nagyon akar, de hát az nagyon illegális, tehát ott és nagyon durvák a dolgok. Tehát nyilván a jövőben is lesznek kriptovaluta csalások, szkemek, átverések, de azért igencsak komolyan ez a Mika ugye betesz idézőjelbe ezeknek a csalóknak, meg hát ne beszéljünk arról, hogy ott van ugye az ESMA honlapja, ahol fekete-fel látod, hogy mi az, amiben egyáltalán érdemes gondolkodni. Ami azon nincs fönn, abban nem szabad berakni. Ami meg fekete listán van, az meg pláne nem szabad berakni. Jó? Tehát itt azért aki egy nem annyira tájékozott ember, annak nem lesz nehéz dolga. Most ugye jönnek ezek a nagyfejű, okos emberek, és mondják, hogy ebbe rakd a pénzed, abba rakd a pénzt, és annyira szép autója van, meg olyan szép öltönye van, ő biztos okos, meg jó tudja, és akkor te mondjuk azt mondod, hogy akkor beraksz pénzt, mert ő mondja. De annak is lehet szép autója, aki nyugdíjasokat rabol ki, vagy kábítószertárol. Tehát ezek bűncselekmények. Oké? És itt nagyon komoly tételekkel büntetni is fogja ezeket a dolgokat az Európai Unió. Na most mik az előnyei a Mikának? A fogyasztóvédelem. Ez a legfontosabb előnye. Tehát mi ügyfelek, mi fogyasztók nagyon komolyan védve vagyunk, és akkor nem az lesz a jövő, hogy 1000 projektből 998 esetben elfutnak a pénzünkkel, és a sóhivatalba mehetünk reklamálni. Mert nem a sóhivatal van, hanem már van hivatal, az ESMA. Piaci integritás, ezt el tudjátok olvasni, növekvő intézményi befektetők, ez nagyon fontos, hogy nyilván, hogyha ez korrektül le van szabályozva, akkor már az intézmények, tehát a nagy biztosítótársaságok, bankok is be tudnak fektetni, ugye különböző kriptoeszközökbe. Törvényesség és innováció. Összefoglalva, mi az, ami várható a Mikával, és mi az, amiért én nagyon örülök ennek? Bizalom és tőke. Szinte végtelen tőke van a befektetőknél. A kis befektetőknél, a nagy befektetőknél, az intézményi befektetőknél. De eddig túl nagy volt a bizonytalanság. Ezért nem mertek kriptóba jelentős összegeket tenni eddig. De most, hogy ez így le van szabályozva, ennyire utána lehet nézni, ennyire biztonságos, innentől fogva nagyon nagy tőke tud áramolni a kriptovalutákba, a korrekt kriptovalutákba, tehát egy óriási növekedés várható. Tehát nehogy azt vedd le ebből az eladásból, hogy itt most a kriptókkal akarnak kicseszni, itt csak egy ember akarnak kicseszni, a csalókkal, a szkemekkel. Senki mással nem akarnak kicseszni. Mi ügyfelek biztonságban leszünk, és a cégek is biztonságban lesznek, akik ugye megfelelően engedélyes körülmények között működnek. Ugye itt ez egy cikkből vettem ki ezt a második bekezdést, a kriptovaluták hagyományos bankszektorban való egyre szélesebb körű elterjedését jelzi, az alábbi jelentős előrelépés is, miszerint a Raiffeisen Bank International 2024. január végéig kriptovaluta kereskedési szolgáltatást kíván bevezetni lakossági ügyfelei számára. Tehát mondjuk azt, hogy ők ilyen első fecskék, de egyébként azt mondja a Bloomberg, szerintük az Európai Unió összes bankja nyújtani fog kriptoeszköz szolgáltatásokat. Én is ezt gondolom egyébként. És a megfelelő szabályozottság miatt a nagy befektetők és az intézményi befektetők bátran be fognak szállni, ezáltal a kriptoeszközök gyönyörűen tudnak növekedni, mindez szabályozott keretek között, nem kell a szabályoktól megijedni, a bankok is szabályozva vannak, a biztosítók is szabályozva vannak, a befektetés alapok is szabályozva vannak, a tőzsdék is szabályozva vannak, és ettől függetlenül nagyon jól tudnak ezek működni. Jó, lehet a bankoktól hitelt fölvenni, korrekt feltételekkel, lehet nem tudom én Tesla részvényt venni, aminek föl tud menni az ára, mit tudom én hányszoros vagy le tud esni, mindez szabályozott keretek között. A kriptopiac is így itt az Unióban szinte elsőként a világon profil lesz szabályozva. Én személy szerint ennek nagyon-nagyon örülök. Gratulálok, hogy végignézted a videót, és őszintén bízok benne, hogy a jövőben már nem fognak tudni átverni. Sziasztok!